Jelen a légzésem. Most csak a be- és kiáramló levegőt figyelem, ahogy az orromon keresztül be- és kiáramlik. Lassan, könnyen és természetesen. Minden gondolat és érzés lelassul bennem. Lecsendesednek minden. Minden lecsendesedik bennem. Most csak ülök a csendben, és meditálok. Semmiféle külső zaj nem érintheti meg csendem. És ebben a csendben besüllyedek mellkasom közepébe, spirituális szívembe, és a szívemben, mellkasom közepén meglátok és megérzek néhány gyertyalángot. Ezek a gyertyák ott égnek szívemben. És főleg a lángjukra, a fényükre összpontosít. Figyelem a lángok fényét,
Érzem megvilágosító erejüket. És lángjuk lobogásával, szétoszlatják körülöttük a sötétséget. És erejük növekszik. Fényük növekszik. És a szívemben érzem, hogy a lángok által növekszik a fény. A lángok megvilágosító ereje egyre nagyobb és nagyobb. Annyira erőssé válik a lángok fénye, már szinte összeérnek, és tovább nő fényük és erejük. És ezek a lángok most egy belső nappá változnak. Mely még erősebb fénnyel rendelkezik. Ez a belső nap hihetetlen erővel rendelkezik. Belső nap csak ontja magából a fényt, mint egy megállíthatatlan generátor. És a fény egyre erősebb, egyre megvilágosítóbb.
csak növekszik és növekszik belső napom, megvilágosító ereje. És fénye. És ez a belső nap minden sötétséget szétoszlat bennem. Fényének megvilágosító erejével mindent megvilágít. Belső napom a fény és a megvilágosodás feltartóztathatatlan áradata. Belső napom ereje végtelen. Belső napom fénye, önmagát megvilágosító. Belső napom fénye, a megvilágosodás áradata. Ahogy a nap ontja sugarait és fényét, ugyanezt az erőt érzem belső napomnál is. Belső napom fénye feltartóztathatatlan. A legapróbb sötétséget is eloszlatja bennem. Minden csak fény és fény. És megvilágosodás és megvilágosodás. Belső napom isteni fénye, az isteni erő birtokosa, megállíthatatlan.
nincs semmi. Sem belső, sem külső erő. Mely belső napom fényét elhomályosíthatná. Belső napom maga az isteni fény erőteljes ragyogása. Addig időzöm belső napom mindent megvilágosító fényével, ameddig csak akarok.